50 nap 50 nap kombó 8. rész, és elnézést kérek a hajamért, de most így fogtok látni, mert nem bírom ezt a fullasztó párás meleget. 2 ikonikus termék van a kezemben, és szerintem ezt a márkát indokolatlanul kevesen ismerik Magyarországon, és kevés hype-ot kap, úgyhogy én most ezt itt meg fogom tenni. Hosszú sora óta használom, ez pedig nem más, mint a Ghost ceruzái, és ez a Nougat Crisp 01-es árnyalat az én kedvencem, nagyon szoktam őket használni. Nagyon-nagyon bosos az áruk ezeknek a ceruzáknak, de megéri. És ehhez szintén egy ikonikus szín fog következni a MAC-től, ami mér árnyalat 608-as, és igen, ez egy matt rúzs. Nézzük meg, hogy ez a két minőség hogy mutat egyben. Ja, hogy még mindig itt vagy? Na nézzétek meg, milyen két prémium termék egymással. Nagyon-nagyon szeretem ezt a kombinációt. A videó elején még ezt nem mondtam, de szerettem volna mecsi-mecsibe tenni a szemsminkemmel, mert a füstös része az kicsit ilyen beütésű, mint a szám, illetve a pirosítom is. Azt hiszem, ez így össze is jött. 10/10 nézhetitek bárhonnan, na de írjátok le ti a véleményeteket kommentben. Csó!